Településünk önkormányzata, képviselőtestülete által egész lakosságunk nevében meleg szeretettel köszöntöm mártír megemlékezésünk, valamint az elhanyagolt temető rendbetételének tiszteletére rendezett összejövetelünk minden kedves résztvevőjét, a helyi lakosokat és a vendégeinket. Nagy öröm számunkra, pátiak számára, hogy sok olyan arcot láthatunk itt, akiket egyáltalán nem, vagy csak hírből, esetleg névről ismerünk. Jól esik számunkra, hogy a falun kívülről is érdeklődéssel, kíváncsisággal, az esemény komolyságának elfogadásával fordulnak felénk, és megtisztelnek bennünket jelenlétükkel. Anélkül, hogy a vendégek közötti megkülönböztetés, a személyválogatás lenne a szándékom, köszöntöm mindnyájukat, de engedjék meg, hogy külön köszöntsem ő excellenciáját, Irgál államurat, Izrael állam nagykövetét, Nikolics István miniszterurat, településünk országgyűlési képviselőjét, a hitközség képviselőit, a Nemzeti és Etnikai Kisebbségi Hivatal munkatársait, a különböző egyházak képviselőit, valamint a rádió, a televízió és a sajtó munkatársait. Hiszem, hogy mindnyájunkat az emberi megrendülés és a kegyelet indított arra, hogy együtt emlékezzünk a holokauszt, valamint a vidéki, köztük a pátyi zsidóság deportálásának 53. évfordulóján. Éppen 53 esztendeje, hogy az alvilág mélyére zuhant Európában, Ordas Estvék mesdjéjén megkezdődött egy nemzet teljes megsemmisítésére irányuló szégyenletes terv megvalósítása. Sajnálatos, de ez a genocídium, ez a szervezett tömeges népirtás kétharmad részben megvalósult. Ez a terv Pátyot is szomorúan érintette. Itt az arány 19 az 1-hez volt. Vagyis miként az emléktáblán feltüntetett névsor mutatja, 19 elhurcolt pátyi lakosból 18 soha nem tért vissza a faluba az életbe. Emlékezni jöttünk. Emlékezni, hogy vannak körülöttünk és közöttünk számlálhatatlan bűntelenek, akik a bűnt nem vették tudomásul, vannak közöttünk, akik elhallgatják, vagy szívesen elhallgatnák mindazt, ami történt, látszólagos kényelem, látszólagos béke, így az elkövetett bűnök elbírhatatlan súlya nem nyomja a lelkiismeretet, gondolják sokan. A nagy közös Európába igyekezve keressük és gyártjuk az oktalanabbnál oktanabb alkalmakat az emlékezésre, eközben próbáljuk kiszorítani emlékezetünkből mindazt, amit szégyellünk, ami kínos, amire nem akarunk emlékezni, amire sokan csak legyintenek. Néhányan felteszik a kérdést, miért van erre szükség? Van, aki úgy ítéli meg, jobb hallgatni róla. Pedig ezeket a cselekedeteket is emberek követték el. Mi pátyiak nem hallgathatunk. Mi nem akarunk átok alatt élni. Mi nyugodt lelkiismerettel szeretnénk átlépni a következő évezred küszöbét. Miközben a civilizált Európa, de mondhatni a világ, erre a fontosnak ítélt eseményre, az ezredfordulóra készült, Greenwichben a híres csillagvizsgálóban, és Párizsban az Eiffel-toronyban megkezdték a napok visszaszámlálását, pazar ünnepségek kísérik a kerek évfordulót, és akadnak, akik elhallgatnák, legszívesebben kitörölnék az emberi tudatból a tömeges népirtás emlékét. Zaklatott jelenünk morális válságában, amikor országszerte, de Pátyon is széles körben apátia uralkodik, kicsiny falunkba is eljutnak a szélsőséges indulatokat gerjesztő sajtótermékek és plakátok. Megtapasztalhattuk, hogy az erkölcsi romlottság, a bűn megbontja a gazdaság stabilitását, megrontja az emberi kapcsolatokat, elszabadulnak az indulatok, az összefogás helyébe a széthúzás, a lelkesedés helyébe a depresszió, a szeretet helyébe a gyűlölködés lép. Innen már csak egyetlen lépés, egy hajszál, egy pengeélnyi távolság választ el attól, amelynek következményeire ma emlékezünk. Innen már gondolatközelbe kerül az antiszemitizmus, amikor az ember embernek farkasává válik. A pátyiak többsége jóérzésű, hívő ember, és nem vevő a zsidósággal, a cigánysággal, és egyetlen nemzetiséggel és etnikummal szemben sem a mesterségesen szított vallási és faji gyűlöletet.
Mi nem akarunk ízléstelen farfirkák, gyűlölködések és átkozódások között élni. Mi hinni szeretnénk, hogy az ezredforduló nyugalmat, békességet és leginkább gazdasági felemelkedést hoz a falunak. És szeretnénk megtapasztalni, hogy megtört az átok a falu felett, hogy áldásos esztendők következnek. Mi szeretnénk megfelelni ennek az elvárásnak. Itt